Dicsőség Jézus Krisztusnak! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, kedves gyerekek és családjaitokat is. Most éppen az iskolában lennénk, egy közös családnapot tartanánk, de mivel ez sajnos idén nem jöhet létre, ezért engedjétek meg, hogy ezzel, illetve egy következő kis videóval együtt tudjunk készülni a föltámadás nagy ünnepére, a húsvétra. Hadd kezdjem egy személyes élményemmel. Néhány éve voltam még csak pap, amikor egy olyan feladatot kaptam, az ifjúsági referensi szolgálatot, amelyben különböző programokat és imaalkalmakat kellett megszerveznem fiataloknak. De mégis volt közben egy titkos vágyam, méghozzá az, hogy egy olyan tábort is szervezzünk, amiben a jó fiatalok közül is a legbelevalóbbak vesznek részt, és így földön, vizen és levegőben túrázva, kenúzva és imádkozva tudunk együtt lenni a nyáron néhány napot. Így jött létre a túlélő tábor, amelyet én magam nagyon élveztem személyesen, de kíváncsi voltam, hogy vajon a többiek, a többi fiatal hogyan van jelen. Nem kérdeztem meg őket, mert gondoltam, illendőségből úgyis igent mondanának. De mégis a második este érkezett a felismerés a számomra. Ugyanis minden tábornak és minden közösségi programnak a sajátossága volt az, hogy a fiatalok jól érezték magukat, mert közösségben voltak. A másik, ami 10-ből 10-szer előfordult, az, hogy mindannyiuk kezében ott volt a mobiltelefon. Hát ezeken gondolkodtam, hogy hogyan kérdezzem meg őket, és a második este a közös beszélgetésünk alkalmával vettem észre, hogy mindenki próbál maximálisan jelen lenni, élvezik egymás társaságát, jó beszélgetések vannak, de mobiltelefon az sehol. Hát ennél nagyobb visszajelzést nem is kaphattam volna. Kedves fiatalok, most viszont kifordított heteket, hónapokat élünk. A járvány miatt nem tudunk együtt lenni. A társaid, akikkel mindig együtt vagy, most messze vannak tőled. És a mobiltelefon, az viszont ott van a kezünkben, ezen keresztül kell tanulnunk, laptopunkon keresztül kell az online órát részt vennünk, illetve elvégeznünk, de a társaink nem lehetnek ott mellettünk. Biztos hiányoznak már a közös beszélgetések, a szünetben a közös szaladgálások, a játékok, a fiataloknak a közös bandázások, élményeknek a megosztása. A családi nap is biztos, hogy jól sikerült volna, együtt lennénk a gyermekeinknek az osztálytermében, közösen osztanánk meg a saját élményeinket. Most viszont külön vagyunk, otthonainkban elszigetelve. Hát hagyd mondjak egyetlen egy szót biztatásul. Ez pedig nem más, mint az Ubuntu. Az Ubuntu az egy afrikai szó. Egy történeten keresztül el is magyaráznám nektek, hogy hogyan is értem ezt. Egy antropológus, azaz egy emberekkel foglalkozó tudós meglátogatott egy afrikai törzset, és ott a gyerekeknek egy feladatot adott. Egy fatövében elhelyezett egy gyümölcsös kosarat, és azt mondta, hogy aki leghamarabb ér oda, az fogja megkapni az összes gyümölcsöt. A fiatalok viszont a legnagyobb meglepetésére fölálltak, megfogták egymás kezét, és együtt szaladtak oda a gyümölcsös kosárhoz. Mire megkérdezte a tudós, hogy miért nem versenyeztetek, ő azt válaszolták, hogy Ubuntu, azaz vagyok, mert mi vagyunk. Összetartozunk, hogyan lehetne bármelyikünk is boldog, amíg legalább egy ember is szomorkodik. Hát kedves fiatalok, ez legyen most a jelszó, Ubuntu. Nem tudunk együtt lenni, de összetartozunk. Tartsatok ki a tanulásban, reméljük, hogy már csak hetek kérdése, hogy újra együtt lehessünk. De mégis én azt kérem tőletek, hogy egy házi feladatot azt végezzetek el. Azaz, készítsetek egy szelfit. Na de ne csak magadról, hanem a otthoniakról is, a családodról. Mert sokszor őket nem értékeljük éppen a legjobban. Akik a legjobban szeretnek minket, akik legközelebb állnak hozzánk, sokszor rajtuk vezetjük le a saját bennünk lévő feszültséget is. Hát kedves fiatalok, értékeljétek nem csak az osztálytársaitokat, akik messze vannak, hanem a családtagjaitokat, a testvéredet, aki talán már néha lehet az agyadra is megy, úgy érzed, a sok bezártság miatt, de mégis értékeld azt, hogy van neked, értékeld azt, aki otthon van neked, és így készíts el egy selfit, és küldd el nekem vagy a hitoktatóidnak a Teams-en keresztül, vagy pedig e-mailben a szentmiklós2021@gmail.com e-mail címre. Várom a selfiket, ugyanis ez fogja kifejezni, hogy összetartozunk, mert ezekből a képekből fogok összeállítani egy nagy képet, egy nagy mozaikot, az egyes kis családi képek lesznek a pici kis pixelek ebben a képben, és így fejezzük ki a húsvétra való közös készületünket, és azt, hogy összetartozunk, azaz ne felejtsd, Ubuntu. A második videóig pedig jó készületet, és várom a szelfiket. Dicsőség Jézus Krisztusnak!